Az Európát sújtó energiaválság híreivel folytatjuk, a mai kiadásban pedig megmutatjuk, hogy milyen nehézségekkel küzd Szlovákia, Belgium és Franciaország lakossága. Szlovákiával kezdjük, nem változik jövőre a lakossági elektromos áram ára az országban, a gáz és a távfűtés azonban drágább lesz, ezt a szlovák miniszterelnök jelentette be csütörtökön. Eduard Heger szerint csak az állami beavatkozásnak köszönhető azonban, hogy csak minimális emelkedésre kell számítani. Párkányba kapcsolunk most kolléganőnkhöz, Bartal Tímeához, szervusz. Ezek szerint tehát most már nyilvánosak akkor az árak Szlovákiában, a számokat most már lehet tudni. Milyen drágulásra kell készülnie a lakosságnak? Jó reggelt kívánok! Hát ahogyan te is mondtad, az előzetes várakozásokkal ellentétben az elektromos áram ára nem változik 2023-ban sem Szlovákiában. Ez azt jelenti, hogy a lakosság azt fogja fizetni Eduard Heger miniszterelnök bejelentése alapján, amit 2022-ben fizetett. Ez annak köszönhető, hogy a kormánynak sikerült egy memorandumot kötnie a szlovák villamos művekkel, amely memorandum arról szól, hogy 2 éven keresztül nem emelik az elektromos áram árát, annak ellenére sem, hogy az Európai Unióban, vagy hát az európai szinten ez jelentősen emelkedik. Ahogy Igor Matovics pénzügyminiszter fogalmazott, történelmi emelkedés van Európában, és ezt próbálta, vagy ennek próbálta útját állni a kormány, egyrészt úgy, hogy beavatkozik, másrészt úgy, hogy memorandumot kötött, hogyha nem kötötték volna meg ezt a memorandumot, akkor az ő elméletük szerint 380%-kal emelkedett volna az elektromos áram ára Szlovákiában. Így viszont marad a 2022-es szint, ahogy már mondtam. A gázárral kapcsolatban annyit mondtak, hogy várhatóan 15%-kal fog a lakossági gázár emelkedni 2023-ban, illetve a távhő emelkedésénél is 15%-os emelkedésre lehet számítani. Ez egy minimális összeg egyébként ahhoz képest, amiről a várakozások szóltak itt Szlovákiában, tehát hogyha ez valóban így lesz, akkor mindenki megnyugodhat. A munkaügyi és szociális miniszter egyébként számszerűsítette is. Azt mondta, hogy a távhő esetében a lakások nagyjából olyan 12 eurót fognak fizetni havonta, tehát 12 euróval többet fognak fizetni, mint eddig. Egy családi ház esetében, hogyha a gázzal fűtik azt a családi házat, és a vizet is azzal melegítik, ez 19 eurónak felel meg, tehát körülbelül olyan 8000 forintnak, míg egy lakás esetében, hogyha szintén gázzal fűtenek, és a melegítik is a vizet, akkor 8 eurós pluszköltségre kell számítaniuk, tehát valamivel több, mint 3000 forintra. Azt gondolom, hogy ezt minden háztartás ki tudja majd gazdálkodni, és azt is számszerűsítették, hogy mekkora spórolást jelent ez az egyes családoknak 2023-ban, ezt pedig 3000 euróban nevezték meg. Ez azt jelenti, hogy ha a kormány nem avatkozott volna be, akkor a családok jövőre 3000 euróval többet fizettek volna ki az energiaszámlákra, mind amit ki kell majd fizetniük, mindez az összeg pedig olyan 6 milliárd eurójába fog kerülni a szlovák kormány. Ez természetesen attól, ezt a kiadást már belefoglalták a jövő évi költségvetésbe, amit még el kell fogadniuk, tehát ez plusz hiányként nem fog jelentkezni, de a lakosság számára nagy segítséget jelent majd. Tehát ennyit lehet tudni a jövő évi emelkedésekről, illetve stagnálásról és stabilitásról, például a villamosáram esetében, és hát természetesen ezt szeretné tartani a kormány azért, hogy a lakosság ne adósodjon el gyakorlatilag Szlovákiában. Mindez egyébként annak függvénye, hogy a költségvetést el tudják-e fogadni, ugye ez továbbra is problémás itt Szlovákiában, és hát van egy következő probléma, nevezetesen az, hogy a tegnapi napon Richard Sulik, a Szabadság és Szolidaritás pártnak az elnöke, akik néhány héttel ezelőtt kiléptek a kormányból, bizalmatlansági indítványt kezdeményezett a jelenlegi kormány ellen, 30 képviselőnek az aláírása kell ehhez, és amikor benyújtják onnantól a házelnöknek, 7 napja van arra, hogy kiírja az erről szóló parlamenti ülést. Egyelőre nem lehet tudni, hogy ezen a parlamenti ülésen mi történik majd, kap-e bizalmat továbbra is a kormány, hogyha nem kap, akkor egy teljesen új forgatókönyv kezdődik Szlovákiában, és nyilván egy teljesen új helyzet teremtődik. Belgiummal folytatjuk, ahol egy év alatt átlagosan csak nem 20%-kal drágultak a termékek a bevásárlóközpontokban, ez derült ki egy friss felmérésből. A háttérben elsősorban a megnövekedett energiaárak állnak, de már is kapcsolunk Brüsszelbe Baracka Eszterhez, hogy többet is megtudhassunk. Mi mennyivel drágult tehát, és hogyan fogadták a drágulást a belga fogyasztók?
Jó reggelt kívánok! A legnagyobb fogyasztóvédelmi egyesület tavaly november óta egy éven át követte az árakat. Egészen pontosan 7 áruházlánc 3000 termékét vizsgálták. És hát tulajdonképpen Belgiumban is elég magas az infláció, senki sem számított másra, de mégis lesújtó lett az eredmény. Az derült ki, hogy átlagosan 18%-os az áremelkedés a belgiumi szupermarketekben. A legnagyobb mértékben a szürke garnéla ára növekedett 61%-kal, és mielőtt bárki felkapja a fejét Belgiumban, amelynek ugye tengere is van, nagyon sok halat és tengeri élőlényeket esznek az emberek, ez itt nem számít luxus cikknek. A második helyen a háztartási alufólia áll, aminek az ára 50%-kal emelkedett, a harmadik helyen a mélyhűtött hasábburgonya 47%-kal, ami ugyancsak nagyon érzékenyen érinti a belgákat, hiszen tudjuk, hogy a sült krumpli az lényegében itt nemzeti eledel. A top 5-ben van még a WC-papír és a konyhai papír törlő 43%-kal, a száraz spagetti 41%-kal és a sütőolaj 37%-os drágulással. Nagy mértékben drágultak a tejtermékek is, a félzsíros tej 32%-kal, a vaj 33%-kal, és egyes sajtfélék pedig közelítik a 40%-ot. Csökkent az ára a sósmogyorónak és a zöld almának, hogyha ez valakinek vigaszt jelent. És rossz hír az, hogy nagy mértékben drágultak az úgynevezett saját márkás termékek is, amelyek ugye mindenhol olcsóbban kaphatók, sőt, itt a drágulás nagyobb, mint a többi terméknél, tehát itt a fogyasztó nem talál menekülő útvonalat. Az átlagos belga fogyasztói kosár az elmúlt év novemberéhez képest 75 euróval, tehát nagyjából 30 ezer forinttal lett magasabb havonta. Egy kétfős belga háztartás a felmérés szerint havonta átlagosan 488 eurót, vagyis nagyjából 200 ezer forintot hagyott a szupermarketekben. A háttérben valóban a csillagászati energiaárak állnak, amelyek pörgetik az inflációt, és ebből következően megnövekedtek a munkaerőköltségeik is az áruházaknak. Ez tehát az áremelkedés legfőbb oka. És hát, hogy mit szólnak ehhez a belgák? A belga fogyasztó az nagyon sokat változott az elmúlt egy évben, sokkal tudatosabb lett, mint azelőtt. Egyrészt hűtlen lett a szupermarketéhez, ahol azelőtt vásárolt. Ez nagyon jellemző volt a belgákra, hogy kitartottak amellett az üzlet mellett, amelyet megszoktak. Most ez megváltozott. A felmérés szerint minden negyedik belga már szupermarketet vásárolt, váltott, és kevesebb bioterméket vásárol például. Ezeknek az ára 15%-kal, vagy a fogyasztása 15%-kal esett vissza, és emellett az úgynevezett vásárolj hazait akció is nagy mértékben csökkent. A belgák azelőtt készek voltak nagyon komoly összegeket áldozni belga termékekre, még akkor is, hogyha ezek sokkal drágábbak voltak, mint például a franciák. És hát tovább erősödik az a tendencia, hogy sokan vásárolnak külföldön. Ez egy kicsi ország, nagyon könnyen elérhetők a szomszédok, és nem új keletű dolog, de erősödött az, hogy a belgák akár egy hétvégi bevásárlásért is készek átugrani Hollandiába, Németországba vagy Franciaországba. Folytassuk is akkor körképünket Franciaországgal, mi is odaugrunk, ahol a téli energiaellátás biztonsága érdekében a kormány átmeneti jelleggel újra nyitott egy a közelmúltban bezárt szénerőművet. Párizsból Vencel Katalin jelentkezik most ennek részleteiből. Ugye erre azért volt szükség, hogy stabilizálni tudják a szolgáltatást. Elérhető így, hogy ne legyenek, vagy kisebb eséllyel legyenek áramkimaradások Franciaországban? Azon a környéken mindenképpen, jó reggelt kívánok, a német határ közelében található Szent Avold településen alig 8 hónappal ezelőtt zárták be ezt a szénerőművet azzal a jelszóval, hogy Franciaország lesz az első ország, amely kivezeti a fosszilis energiát, fosszilis energiahordozókat az energiamixjéből, és újra kellett nyitni. A kormány hangsúlyozza, hogy átmeneti jelleggel lesz, 600 ezer háztartás energiaigényének kielégítésére lesz elegendő ezen a télen. Még egy szénerőmű van az országban, az a másik oldalán az országnak, a nyugati oldalon, az Atlanti-óceán partvidékén. Ez a két szénerőmű a lakossági energiaigény 2%-át tudja kielégíteni. A kormány hangsúlyozza, hogy márciusban be fogják zárni ismételten ezt a szénerőművet. Szakemberek szerint viszont a következő évtizedben valószínűleg még szükség lesz az országban ezekre az erőművekben, még pedig azért, mert a nukleáris erőművek egyelőre nem tudják teljesen ellátni az energiaigényeket. Ugye 70%-át ebből látják el a villamosenergiát, a lakosság 70%-át ez látja el.
Ugyanakkor többször beszéltünk arról, hogy a korróziós problémák javítása elhúzódott, és az látszik, hogy a kormány továbbra is számol azzal, hogy tervezett áramkimaradások lesznek. Tegnap jelentették be, hogy december 9-én egy összehangolt nemzeti szimulációs gyakorlatot hajtanak annak érdekében végre, hogy megvizsgálják, hogy hogyan bírja a hálózat az esetleges válságkezelést. Azt halljuk mindenhol, hogy erre, ebben az évben már semmiképpen nem lesz szükség a tervezett kimaradásokra, de januárban, amennyiben a hőmérséklet az átlagosan megszokott alá csökken legalább 5 fokkal, és a lakossági fogyasztás megemelkedik, és esetleg nem érkezik annyi áramimport, amennyi kielégíteni az egész lakosság igényét, akkor szükség lesz tervezett kimaradásokra. Egy körlevelet is közzétett tegnap a francia kormány, amelyet a prefektusokhoz juttattak el, ebben minden teendőt megfogalmaznak, arra gondolva, hogy senkit ne érjen meglepetésként egy ilyen energiakimaradás, ami azt jelenti, hogy 3 nappal korábban be fogják jelenteni, hogy arra lehet számítani, hogy ilyen dominószerűen egyes kerületekben kikapcsolják 2 órára napközben az áramot. Ennek következtében energiacsökkentésre, a fogyasztás csökkentésre fogják ösztönözni a lakosságot. Hogyha elérnek egy olyan szintet, amelyet bír a rendszer, akkor nem lesz ez a tervezett áramkimaradás. Ha viszont ez nem következik be, akkor előző nap délután 5 órakor bejelentik azt a forgatókönyvet, amelyet mindenki követhet applikáción, a közmédiában vagy az energiaszolgáltatók honlapján. Azt ígérik, hogy egy-egy kerületben maximum 2 órára és egy nap csak egyszer kapcsolják ki az áramot. Azok a lakosok, amelyek közel laknak valamilyen stratégiai létesítményhez, kórházakhoz, egyéb egészségügyi intézményekhez, idős otthonokhoz, rendőrséghez, tűzoltósághoz, azoknál valószínűleg nem lesz kikapcsolás, de a lakosság 60%-ának számítani kell arra, hogy januárban ez bekövetkezhet. Amennyiben ez a délelőtti órákban lesz 8 és 1 óra között, akkor ez iskolákat is bezárják, hogy ne kelljen villany nélkül és fűtés nélkül tanulni a gyerekeknek, csak a menzákat nyitják meg a déli órákban. Nem fog működni ezekben az időszakokban a közvilágítás sem, és egyéb kimaradások is várhatók, ezért külön a különböző ágazatokat is értesíteni fogja a kormány arról, hogy ebben az esetben mi a teendő, de továbbra is ez az ígéret, hogy ez egy lehetőség, és forgatókönyveket dolgoznak ki, amennyiben viszont a lakosság továbbra is folytatja a fogyasztásnak a csökkentését, akkor elkerülhető az, hogy ne legyen szükség ilyen tervezett kimaradásra. Bencel Katalinnak Franciaországból, Barack Eszternek Belgiumból és Bartal Timeának Szlovákiából. Köszönjük szépen!